Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van vele, hogyan éli a mindennapjait. Ezekre a kérdésekre keressük a választ, úgyhogy neki is kezdünk, és akkor a kérdés az, hogy mi újság ezzel az Excel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi életéről, mit tudhatunk meg az Ex jelenlegi életéről, hogy van ő, mi van vele, milyen gondolatai vannak. Ez az ex azon dühöng, hogy annak ellenére, hogy ő valakit hátrahagyott, vagy valakit megpróbált hátrahagyni, a vágyak és remények még mindig ott vannak benne. Annak ellenére, hogy ő mindent megtesz azért, hogy elfelejtsen dolgokat, elfelejtsen egy kapcsolatot, elfelejtsen egy személyt, aki nagyon kedves volt a szívének, mégis ott vannak a vágyak és remények, és ettől teljesen ki van akadva, hogy ez miért nem sikerül. Elképzelhető, hogy ez korábban neki jól ment, hogyha elhatározta, hogy pattint valakit, vagy meglép egy-egy kapcsolatból, akkor azt ő könnyedén tovább tudott állni, és most úgy tűnik, hogy nem tud. Meg is nézzük akkor, hogy mit jelent ez a bosszúság. Lehet, hogy a lelke mélyéről újra és újra jön valami súgás, figyelmeztetés, hogy hát bizony ez egy nagyon szerencsés kapcsolat lenne, vagy volt, és nem biztos, hogy hátra kellene hagyni. Itt a hátrahagyás lehet az volt az egyik oka, hogyha esetleg ez a szeretett személy, ez a szívének kedves személy mondjuk idősebb volt, és nem tudta elképzelni, hogy hogyan tudnának ők együtt lenni. Például ilyen szokott előfordulni, hogy már nem tudott volna neki gyermeket szülni, akkor például azért hagyta hátra, vagy azért gondolta meg, és ezért gondolta, hogy akkor nem tudnának együtt lenni, vagy bármilyen más oka, mert például az is lehet, hogyha idősebb volt, akkor akár az is eszébe juthatott, hogy hát majd később, ha megöregszik, akkor milyen gáz lesz vele mutatkozni, mert most lehet, hogy még nem látszik, de majd később fog látszani a korkülönbség. Szóval ez ilyen egós duma és egós szövegelés, és bizony ennek ellenére megjelenik a fejében újra és újra az, hogy pedig egyébként meg egy olyan szuper jó kapcsolat lehetett volna, és emiatt lehet benne ez a küzdelem, ez a belső vívódás még mindig. Ha nem ez a helyzet, hogy esetleg te idősebb voltál, akkor lehetett az életében, vagy lehet még mindig az életében valaki, akinek rá nagy hatása van, aki mondjuk így, hogy jelentősen befolyásolja az ő mindennapjait, az ő szokásait, az életét, az életvitelét, és emiatt van benne ilyen kettősség, emiatt van benne ellentmondás, hogy hiába vannak az ő vágyai, reményei, hiába máshová húz az ő szíve, neki van egy valaki, aki pillanatnyilag meghatároz mindent. És ezt kellene hátrahagyni, de egyelőre ő erre nem áll készen. Megnézzük akkor itt most a halált, hogy ez mit jelent. Ugye lehet, hogy a szívének kedves személy
től úgy vált el, hogy bármiféle kifogást mondott, vagy elmondta neki az ő bizonytalanságait, de az is lehet, hogy valami egészen másra, egészen más dologra hivatkozott, amikor ő úgy döntött, hogy kiteszi az életéből, akármennyire is kedves a szívének, hogy megválik tőle, de úgy látszik, hogy ez annyira nem sikerült, és bizony ez továbbra is ott van benne az, hogy ez milyen nagy értéket jelent az ő életében, és hát ugye, mint mondtam, hiába tesz meg mindent, hogy megszabaduljon attól a szeretett személytől, vagy attól a szeretett kedvestől, nem tud tőle megszabadulni, mert elképesztően nagy kincs az ő számára ez a valaki. Megnézzük akkor, hogy te vagy-e ez a valaki, mert hogy itt az összes érzelmi lap kijött, hát jó volt a szerelem lapja, de a többi az igen, és ezek ugyanolyan fontosak. Megnézzük akkor, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Mit gondol a nézőről ez az ex? Mit gondol a nézőről ez az ex? Mit gondol róla most? Ismét megjelent az özvegyasszony, aki ugye akár te is lehetsz, és abban az esetben azt jelenti, hogy téged egy nagyon szerencsésnek tart, vagy a veled való találkozását tartja nagyon szerencsésnek. Ugyanakkor mégis valami, ugye ott van benne ez a bizonytalanság, és rengeteget agyon rajta, hogy miért, hogyan, esetleg azon is, hogy miért találkoztatok, vagy miért van vagy volt közöttetek kapcsolat, vagy miért ment tönkre az a kapcsolat. Ki volt a hibás? Megnézzük a bosszúságot, hogy mit tudhatunk meg erről, hogy ő benne miért van ez a belső vívódás. Miért van benne ez a belső küzdelem veled kapcsolatosan, a nézővel kapcsolatban. A leginkább azért, mert ott van még mindig benne az a elképesztő szenvedély, amit veled megélt, és ami után még mindig sóvárog, és tulajdonképpen elképzelhető az is, hogy nem beszéltek, vagy nem tudja ezt elmondani, sőt az is lehet, hogy magának sem tudja ezt, vagy meri bevallani, csak ott van benne ez a sóvárgás, és mindenféle elterelést próbál csinálni, hogy ne erre fókuszáljon, de úgy látszik, hogy ez nagyon nem sikerül. Megnézzük a bírót, hogy milyen bizonytalanság volt itt, vagy van itt veled kapcsolatban, miért érzi ezt a nagy bizonytalanságot. A bizonytalanság egyik oka az is lehet, hogy ő maga nem tudja, hogy veled kapcsolatosan mennyire bízhat abban, hogy a vágyai, a reményei azok, ha teljesülnek is, akkor az úgy tartós lesz. Vagy esetleg, ha kiderülnek olyan dolgok, amelyeket ő esetleg nem teljesen egyértelműen fogalmazott meg, vagy szándékosan csúsztatott, akkor lehet, hogy itt neki menni kellene ismét, és emiatt van benne bizonytalanság, vagy volt benne bizonytalanság, hogyha ilyen meg is történt, hogy kiderültek a turpisságok, és akkor érkezett el oda a kapcsolat, hogy akkor megszűnt, vagy legalábbis nincsen. És sokszor látok olyan kommentet is, ahol úgy lép le az ex, hogy nem is közli, hogy miért. Hát lehet, hogy ilyen van a háttérben, akkor ezt is elmondom, hogy lehet, hogy ez van a háttérben, hogy ő bizony
forró lett a lába alatt a talaj, és akkor úgy gondolta, hogy akkor ez az legegyszerűbb, hogy akkor nem kell megmondani, nem kell szint vallani, nem kell őszintének lenni, és akkor így emiatt távozott angolosan. És ez nagyon-nagyon nagy probléma a mai világban, és nem csak az exeknél, mindenkinél. Mindenkinél, aki például itt nézi ezt a videót, és nem végez úgy önmunkát, hogy naponta mondjuk 2-3 órát sír. A sírás nélkül nem végez önmunkát. Egész egyszerűen az önmunkának a természetes velejárója, hogyha felszakadnak fájdalmak, és elrejtett szőnyeg alá söpört dolgok, és azt bizony ki kell sírni. És több évtizednyi sírást kell pótolni, és azt nem lehet átugrani, úgyhogy azért mondom, hogy ez mindennapi sírással jár, hogyha az ember önmunkát végez, és ha nem ez történik, akkor ott nincs önmunka, az csak látszat tevékenység, és ez nagyon fontos. Én folyamatosan próbálom erre felhívni a figyelmet, hogy amit ma a világban spiritualitásnak neveznek, meg önmunkának neveznek, az minden csak nem az. Az leginkább csak pénzgyűjtés annak, aki csinálja, de nem az, hogy aki elvégzi, az önmunkát. Kinyit egy szobát, de nem dolgozza fel. Látom, mert amikor oldásokat csinálok, akkor újra és újra bemegyünk abba a kinyitott szobába, és újra látjuk azt, hogy mi nem lett ott feldolgozva. És ezért mondom, hogy neki is ez az alapvető probléma, hogy inkább elmenekül az őszinteség elől, mert fél tőle. És mindenki más is ezt csinálja. És én hát valószínűleg ezért ilyen nagyon domináns az ilyen kos energián, mert a kos az nem tud hazudozni magának sem, meg másnak sem. És én ezt képviseltem egész gyerekkorom óta, hogy én mindig őszinte voltam, nagyon durván őszinte, és ezt beláttam később, hogy hát igen, nagyon úgy mondtam az emberek szemébe az igazságot, de ettől még az mindig az én igazságom az volt. Ő nem tudja ezt megtenni. És ő neki ez a legnagyobb fájdalma, ez a legnagyobb problémája veled kapcsolatban is, tehát hogyha bűntudata van, mert kellett volna valamit bevallania, valami kis nagyobb dolgot, akkor emiatt ezt ő nem tudta megtenni, és emiatt van vagy volt esetleg a különválás. És lehet az oka annak is, hogy nem tud visszajönni, mert még mindig nem áll készen erre, mert még mindig nem beszélte meg magával a dolgokat. Ahogyan egyesek ezt így megfogalmazzák, hogy az is önmunka, amikor megbeszéljük magunkkal őszintén, hogy hát ezt elszúrtuk. Ez a lényeg, ez az önmunka valójában, így hétköznapi nyelven megfogalmazva, ezt kellene megcsinálnia neki is, de nem tudja. Egyelőre nem tudja megtenni. Viszont megnézzük azt, hogy ennek ellenére van-e érzése a nézővel kapcsolatosan. Érez-e még irántad valamit, illetve mit érez irántad? Milyen érzése van ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan? Milyen érzései vannak? Erre vagyunk kíváncsiak. Milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatban? Mit érez iránta? Mit érez igazából iránta? Mit érez? Nem tudom, hol tartott a kapcsolatotok annak idején, de az biztos, hogy ő neki még mindig bizonytalan érzései vannak veled kapcsolatban, mert nem tudja eldönteni azt, hogy hogyan tudnátok ti együtt a kapcsolatban együtt lenni. És úgy értem az együtt lenni, hogy nem csak elmegyünk együtt kávézni, meg nem csak beülünk egy moziba együtt, hanem hogy például a kapcsolatot szorosabbra fűzni, azt nem tudja elképzelni, hogy hogyan lehetne. Lehet, hogy olyan nagy a valamiféle különbség közöttetek, vagy
világnézeti vagy társadalmi különbség, szokásbeli különbség, ami miatt ő nem tudja elképzelni ezt, viszont ezen rengeteget töri a fejét, és ez van a fókuszban nála, hogy hogyan tudnátok ti ketten jól együtt ellenni. És pillanatnyilag nem tudja, de megnézzük akkor, mi ez az örvendezés. Megint itt van ez az özvegyasszony, tehát megint ott van, hogy ha te vagy ez a személy, akkor lehet, hogy a korod miatt is eltérő szokásaitok vannak, az anyagi helyzet miatt is lehetnek eltérő szokások, a hozott családi minták miatt is lehetnek eltérő szokások, vagy nem csak a minták, hanem a két család különbözősége miatt. El sem tudja képzelni azt, hogy hogyan tudnátok ti úgy együtt lenni, hogy a két család az találkozzon például. Tehát az olyan nagyon nagynak érzem itt a különbséget, ami miatt ő ezen aggódik, hogy ezt így nem lehet kibontakoztatni. Ha nem rád vonatkozik ez az özvegyasszony, akkor van neki ugye egy másik személy, aki nagyon fontos, és az olyan, tehát ha az ő szemszögéből nézi meg, akkor az elképzelhetetlennek tartja, hogy ez a két család egyesüljön. Tehát például, ha neki van egy édesanyja, vagy van egy nagynénje, egy testvére, akinek a szavára ad, vagy így finoman mondom, vagy aki nagyon irányítja őt, akkor annak lehetnek ilyen határozott kijelentései, hogy na hát azokkal aztán biztos nem. És innentől kezdve itt meg van lőve ez az ex, hogy ő valakit el kell veszítenie, de hát kit veszítsen el, és emiatt van ez a nagy bizonytalanság. Ugyanis ez a legnagyobb probléma általában egy kapcsolatban, és nem azért, mert szóval azért, mert ez a karmikus feladat, hogy neki ez lesz majd az egész élete során a karmikus feladatának a megoldása, hogyha ő valakivel szembe mer szállni, például az érzései miatt, akkor szembe száll azzal a valakivel, aki őt irányítja, befolyásolja. És régen is hallottam már olyanról, és láttam az ellenkezőjét is, hogy amikor például összeházasodtak a fiatalok, és ugye akkor még oda költöztek az anyóshoz, valamelyik anyóshoz, és ott elkezdték szurkálni a mennyet, vagy a vőt, és akkor a másik személy meg szólt a szüleinek, hogy akkor őt aztán ne. És ez egy nagyon nagy vízválasztó volt, meghatározta az egész kapcsolat jövőjét, és a legtöbb esetben már a múltban is nem mert a gyermek szembeszállni a szülővel, és inkább a társát kényszerítette arra, vagy attól várta el, hogy ő alkalmazkodjon maximálisan a szülői házhoz. És itt is valami ilyesmiről van szó, hogy neki ilyen jellegű döntést kell hozni, hogy kit bántson meg. Azt, aki eddig őt gyámolította, vagy azt, akivel ő szeretne együtt élni. És ez egy nagyon nagy dilemma, ugyanakkor, mint mondtam, ez egy nagyon nagy karmikus feladat is, ugyanis ez a fokmérője annak, hogy valaki felnőtt, felelősségteljes személyé vált, vagy nem. Mert ha nem tud egy ilyet megtenni, akkor még gyermek. És nincsen kifogás, hogy miért. Lehet szépen elmondani, lehet más utat választani, de a felnőtté válás az, hogy amikor azt mondjuk, hogy én eltartom magam, és innentől kezdve én határozom meg. És lehet, hogy azt mondják, hogy akkor kitagadlak, és fel lehet vállalni. Hú, ha tudnátok, hogy ilyen családi karmaoldásokon hány ilyennel találkoztam már a múltban, az előző
évszázadban főleg leginkább ott voltak ilyenek, amikor folyamatosan kitagadták a fiúkat azért, mert ő a felesége pártjára állt, vagy fordítva, hogy a lányukat, mert a férje pártjára állt, és annak a családjához húzott. És ez bizony azt mutatta, hogy akkor még nagyon is felelősségteljesen gondolkodtak az emberek. Hát igen, csak hogy ott keletkeztek olyan energiák aztán, amit a családban továbbadtak, azt kell letisztítani, de ezért lenne jó, hogyha erről sokkal több mindent tudnának az emberek, hogy valójában nem ebben a világban élünk, a lényeg nem itt történik, hanem az energetikai, a láthatatlan világban. Úgyhogy ez a személynek az a legnagyobb problémája az érzéseivel, hogy nem tudja eldönteni, hogy kinek kedvezzen az érzéseivel. Még a bíró megkérdezem, hogy van-e itt valami könnyebbség, vagy könnyítés esetleg számára. Hát a könnyítés az az, hogy nagyon vágyik rád, vagy vágyott rád a múltban, és ha te vagy még mindig a szívének kedves személy, akkor még nincsen minden veszve, akkor ő, ha egyszer elér arra a pontra, hogy felnő, és felelősségteljesen fel tudja vállalni az ő saját döntéseit, akkor van itt remény, de ha te vagy a másik oldalon, akkor téged nem biztatlak arra, hogy várjál rá, mert minimális ez a remény. Vagy akár évtizedek múlva történik meg, hogy ő belátja, hogy hibázott, és akkor sem biztos, hogy akkor olyan körülmények között lesz, hogy ezt tudja neked pótolni, úgyhogy ilyen esetben én semmiképp nem javasolnám azt, hogy várj rá, mert majd meg fog történni. Lehetséges, hogy meg fog történni, nagy esélye van neki, csak nem most, hanem mondjuk amikor már 50-60 éves lesz, vagy még több. Vagy van, aki csak éppen a halál előtt érti meg, hogy ez lett volna a feladat, ezt kellett volna tennie, de akkor már késő az eseményeket megváltoztatni. Ezért mondom, hogy itt nem javasolt a várakozás, függetlenül attól, hogy ilyen szép érzések mutatkoznak meg. Megnézzük, hogy mi mutatkozik a következő időszakban. Mire számíthat ez a szeretett ex, vagyis te, ettől az ex-től. Mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hétben? Mire számíthat a néző ettől az ex-től? Mire számíthat a néző ettől az ex-től? Hát a kapcsolat újraéledésére nem nagyon van esély. Annak ha most még a Merkur retrográd alatt akarna visszajönni, akkor sajnos annak nem lenne túl jó vége, úgyhogy igazából ennek most így örülhetünk is. Mert amikor ezt a felvételt készítem, még bőven Merkur retrográd van, még következő 1 hét, sőt a jövő hétvégéig, meg még utána is van még hatása, az árnyék időszakot megtoldva még akkor még 1 hónapig, tehát augusztus elejéig, úgyhogy tulajdonképpen ezen nem is siránkoznék, hogy nem úgy jön, vagy nem jön vissza, de a kommunikációjában azért lehet változás, mert hogy ott vagy benne az érzéseiben, ott van benne az a fájdalom, amit az előbb olyan hosszan mondtam, hogy ő neki valamiféle döntést kellene hozni, de nem bírja megtenni, még nem bírja megtenni. Lehet, hogy ez még a következő időszakban az energiák segítenek, hogy ezt megértse, és felvállalja a felelősséget, de megint csak azt mondom, hogy erre azért én nem bazíroznék, mert
hogy várok, mert lehet, hogy ez nem most fog megtörténni, hanem sok-sok-sok idő múlva. Megnézzük itt a szomorúságot, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Ott van a szívfájdalom. Ott van a szívfájdalom, a találkozások hiánya miatt, ott van a szívfájdalom, megint előjött, hogy azért vágyik rád, ezért van a szomorúság, ezért nem tudja egyszerűen letenni a kettőtök kapcsolatát, és ezért gondolkodik rajta még olyan sokat, ugye láttuk az előbb is. Megnézzük még azért itt ezt a halált. Fél, és akkor itt most arra utalok vissza, amit az előbb mondtam, hogy fél a lelki tisztaságtól, a lelki ürességtől, tehát hogy ő lemeztelenítse saját magát maga előtt, fél ettől. Nagyon nagy benne a félelem, és ez adná meg a változást, ez lenne az indító erő hozzá, ha ezt a félelmét le tudná győzni, hogy sikerül-e vagy sem, hát nem az égi energiákon fog múlni, az biztos, és az nem segít egyébként ilyen esetben, hogyha valaki ilyen nagyon empatikus vagyok, és akkor én így támogatom őt a messziből, nem. Az nem támogatás neki. A támogatás ilyenkor az, hogy tőle meg kell vonni mindenféle ilyen támogató energiát, és látszólag ez ellentmond az egésznek, de például amikor a gyermeket neveljük, akkor is a következetesség, a szigorúság az egy sokkal fegyelmezettebb eredményt hoz, mint amikor ilyen nagyon barátságosak vagyunk a gyerekhez. Nem azt mondtam, hogy kegyetlennek kell lenni, hanem amikor következetesek vagyunk, és amikor megengedőek vagyunk, meg akkor az nem. Tehát, hogyha csak ilyen módon hasonlítjuk össze, a kettő ugyanaz egyébként, ugyanaz a végeredménynek kellene lenni, hogy olyan felelősségvállaló egyénnek kell válnia, aki meri meghozni ezt az őrült nagy döntést, amire neki szüksége van. Úgyhogy a hátatfordítás az sokkal jobb ilyenkor, mint hogy várok rá. Ezt biztos, hogy kell valakinek hallani, mert ez nagyon fontos volt most így sokszor elmondani. Valakinek erre nagy szüksége van. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót. És ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a leírásban és az első kommentben is megtaláljátok az elérhetőségemet, és például, hogyha karmaoldást szeretnétek, akkor az ügyben is tudtok ott írni nekem. Mert hogy ezeknek a hátterében gyakran vannak ilyen nagyon-nagyon régi dolgok, és hát elég messzire szoktam menni vissza a múltban, amikor ilyet csinálunk, és keressük a gyökérökot, illetve nem én megyek, a segítőm. Ez a nagy különbség, úgyhogy köszönöm, hogyha ilyennel is kerestek, és akkor tudok nektek is ebben segíteni. A lájkokat, a kommenteket is, a feliratkozást is köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk. Sziasztok!